Én azt látom, hogy most napközben nagyon nehéz egyébként a kollégákhoz hozzászólni, mert vagy dolgoznak, vagy éppen valamit matatnak a számítógépen, és különböző dolgokat lájkolnak. Te ugye tudod, hogy miről van szó, és hát a nézők nagy része is tudja, hogy különböző közösségi portálokon lehet üzeneteket küldeni, illetve bejelölni, hogy valami tetszik, vagy nem tetszik. Lehet az életünkből minél több időt elvesztegetni tulajdonképpen, mert akkor sem éljük az életünket, csak egy virtuális világban vagyunk, vagy legalábbis ez az én véleményem. Hát Oláh Gabriella mindjárt elmondja, hogy ez most valóban így van, hogy szükségünk van ezekre a közösségi portálokra, ez ilyen helyettesítő termék, egyébként a hétköznapi beszélgetéseket helyettesíti, vagy egyáltalán mire jó mindez? Jó, hát ezeknek is van pozitív, meg negatív oldala is, tehát mind a kettőtöknek igaza van, tehát van aki nagyon sok örömét leli benne, és tényleg ez a társas kapcsolatokat facilitálja, vagyis minél egyre több és több ismerősünk lehet ezáltal, illetve régi ismerősökkel kerülhetünk újra kapcsolatba, nagyon egyszerűen térbeli távolságok ellenére, és erre mindenképpen jó, és arra is jó, hogy kapcsolatban maradjunk másokkal, de abban az esetben, hogyha vannak élő kapcsolataink is. Tehát ez annak a kiegészítése lehet, és akkor ilyen esetben persze mértékkel használva, oké, és rendben van. A gyerekeknél, vagy a fiataloknál is inkább akkor okoz ez problémát, hogyha ez helyettesíti a valódi társas kapcsolataikat. Tehát, hogyha mondjuk egy gyerek nem tud az iskolába igazán beilleszkedni, nincsenek barátai, de itt a neten mindenféle ismerőssel úgy látja, hogy van 300-400 ismerőse, és tulajdonképpen abban a téves hitben van, hogy ő bár magányos, nem éri át ezt a magányt, mert hogy milyen sok barátom van, de valóban ezek virtuális barátok, ennek egy részét nem is ismeri, és akkor innentől ez már egy veszélyhelyzet lehet. Lehet azt mondani, vagy kijelenteni, hogy tulajdonképpen ebben is van egyfajta átalakulás, hiszen eddig mondjuk különböző számítógépes játékokat játszottak fiatalok, és most talán ez mintha a háttérbe tolódna, bár itt is vannak különböző játékok, hanem inkább egyfajta kommunikáció, de annak mégis azért egy szegényesebb oldala. Így van. Most olvastam egy vizsgálatot, 7. és 11. évfolyamosok körében végezték ezt a vizsgálatot, és átlagosan napi 2,5 órát töltenek a net előtt ezek a fiatalok, és most már a tévénézést is háttérbe szorította ezt, tehát megelőzte, 2-szer annyi időt töltenek a net előtt, és a legtöbb időt valóban most már a közösségi oldalakon töltik. És hát nem zenét hallgatnak, hanem így van, hanem csetelnek, lájkolnak és megosztják gondolataikat, nem fotóikat is nagyon sok esetben. Hogy ennek megint csak mi lehet a veszélye, vagy miért nem helyettesítheti a valódi kommunikációt, az itt tulajdonképpen a metakommunikáció hiánya. Tehát ugye itt szóban, illetve írásban a lényeget közöljük, ezt is nyilván a nyelvészek tudják, hogy milyen hatása van a nyelvre, de mi azt tudjuk, hogy azokat a metakommunikációs jelzéseket, hogy tekintet, hanglejtés, hangszín, hogy érezzem az árnyalatokat, amik ugyanúgy a kommunikáció részei, ezek egyáltalán nem jelennek meg, és később ugye ezek elcsökevényesedhetnek, és nem értjük egymás jelzéseit. Ugye a kommunikáció nem csak az, hogy mit mondok, hanem hogyan mondom, és a szándék és a mögöttes tartalom az ezeken az üzeneteken nem jön át. Ugyanakkor azt is láttam, vagy például mostanában vettem észre, hogy vannak olyan fotók, főleg fiatalabb lányokról, amelyek profi fotók, tehát valószínűleg valamilyen stúdióban készültek, és hihetetlenül szépek, lélegzettel állítóak, és aztán sok időbe telt, még beazonosítottam, hogy ő valójában ki, tehát mintha az is egy teljesen más világ lenne, tehát annyira szuper és gyönyörű, de ő igazából mégsem az, akit ott én láttam, tehát valahol ebben is van valamiféle furcsa. Hát ráadásul nagyon sok fiatal lány van olyan pózban lefotózva, meg olyan helyzetben, ami meg megint csak félreérthető. Erre mondta tanult kollégám, hogy és csodálkozunk, hogy ennyi pedofil van a világban, amikor ilyen fotókat raknak fel saját magukról. Hát igen, ezzel megint csak vigyázni kell, mert lehet, hogy ami most egy buli fotó most
poén, és tetszik, és nagyon menő, az lehet, hogy 1 év múlva, 2 év múlva már nem az lesz, hogyha majd én állásinterjúra jelentkezem meg egyetemi felvételire, akkor most visszanézhetik azok is, akik ott tanítanak, vagy és ahogy hallom, bocsáss meg, vissza is nézik újabban az állásinterjúknál. Így van, én is így hallom, hogy a HR-esek erre nagyon ráálltak, és hát nyilván, ami egyszer felkerül a netre, az ott is marad, és bárki számára könnyen hozzáférhető, és akár visszaélésekre is alkalmat ad. Úgyhogy én azt gondolom, hogy mindenképpen ilyenkor a fiatalokkal, a szülőknek nagy felelőssége lenne ebben, meg az iskolának is, hogy erre is ugyanúgy felkészítsék őket. Már csak egy kérdés, lehet függővé válni például ilyen közösségi oldal függővé, ami akár ugyanolyan betegséget jelent, mint a játékgép, az alkohol vagy a drog? Így van. Hát a netfüggőség maga így, hogy számítógép függőség, ez már ismert, ez már gyakorlatilag a szenvedélybetegségek kategóriájának része régebb óta, de éppen a tavalyi év vége felé került fel a betegségek nemzetközi listájára kimondottan a közösségi oldalfüggőség is. Ez is ugye azt jelenti, hogy éppen mennyi időt tölt valaki ennek a használatával. Itt is ezek a kritériumok, hogy ez már betegségnek minősül-e, hogy helyettesíti minden más kapcsolatát, vagy pedig tényleg az életének nem dolgozik, nem megy ki az utcára, csak a net előtt éli az életét. Ennek a mértéke, ennek az egyik kritérium a betegség. Tulajdonképpen, ha belegondolsz abba, hogy mondjuk csak 1 napod van ebben a világban, és meg kell halnod, és ott van körülötted a családod, és te azt a 24 órát azzal töltöd, hogy lájkolsz, és különböző emberek fotóit nézed, akkor valóban elvesztegetett időnek tűnik, és hát nagyon sokan nem magányosan lájkolgatnak, hanem a családjuk ott van körülöttük, de mégsem tudnak tulajdonképpen egymással mit kezdeni, úgyhogy azt gondolom, hogy ilyenkor tényleg veszélyes. Van már ilyen páciensed esetleg? Vagy még ilyen közösségi oldal függő nem, de egy sima net függő már volt kamasz. Még egy érdekes dolog, ami legalábbis engem, mint szülőt érdekel. Mit tud csinálni egy szülő ebben az esetben? Mert azt látom, hogy az egyik kollégám például mondjuk nem nap, mint nap, de havonta egyszer mindig megkér minket, akik regisztrálva vagyunk mondjuk egy ilyen közösségi oldalon, mert ő nincs, hogy nézzük már meg az ő kislányát, mert látta, hogy fényképezővel vonult el a hálószobába, hogy már megint milyen képet rakott fel magáról. Mit tud tenni a szülő? Regisztrálja ő is magát, és így ellenőrzi, vagy... Igen, ilyeneket is hallottam már, hogy tulajdonképpen a szülő itt tudja leellenőrizni, hogy a gyerek hova megy, és milyen bulikban vesz részt, mert ugye ott látja viszont, hogy nem is azt mondta, hogy oda megy, de ott kiderül. Aztán kamaszok ugyanerre használhatják a féltékenységet, növeli, hogy nézegetik, hogy aki mit mondott a párom, hogy éppen mit csinál, és közben meg ott van a neten, tehát ezt is nyomon lehet követni, nagy számtalan formájára ki lehet használni a szülőknek. Ugye a szülők egyáltalán egy része azt gondolom nincs is még mindig tisztában azzal, hogy mi is ez, hogy működik, úgyhogy ilyen szempontból, hogy meg tudja érteni a gyereket, hogy ez neki miért fontos, mi megy végbe benne, és tudjon neki tanácsot adni, a veszélyekre felhívni a figyelmét, akkor látogasson el. Tehát azt gondolom, hogy ő is... Azt fogják így előkni, apa, én nem! Lájkoltam a viccedet, meg a különböző tehát értsék ezt a nyelvezetet. Ugye van, aki azt is tudja, hogy mi az, hogy lájkolni, és akkor nyilván hogy tudja megérteni, hogy mi történik a gyermekkel. És ugyanúgy az internetnek azért a jó oldalát is használják a gyerekek, és ezt nem lehet letagadni, de a veszélyeire is ugyanúgy fel kell hívni a figyelmet, és ez csak itt a szülői felelősség nagyon nagy ebben.